Paternoster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis, debita nostra, sicut et nos dimittimus, debituribus nostris, et ne nos inducas, in tentationem sed libera, nos amalo, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, in aeternum. Amen. Szép napot, barátom! Csak ülj le kényelmesen, és hallgasd, amit mondok. Lélegezz egyenletesen, a lelkedre koncentrálj. Tudod, mi volt? Egyszer is, meg hol is, de mindig is. Csak az van. Légvárakat építünk. Jöttünk a felhőkből, és megyünk a felhőkbe. Minden nap, minden évben, és minden időben. Felhődimenziók hol egyet alkotnak, hol végtelent, ami egy, de lehet millió is. Mindenhol összeérnek, találkoznak, keverednek, hordozzák a hideget és a meleget. Ki akarják egyenlíteni a hőmérsékletüket? Lehet ezt időjárásnak is hívni. A lelkeink is felhőként járnak. Felhőkben kastélyokat, várakat építünk. Mindezt csak a képzeletünk által. Olyan képzelet által, amely a Földet is meg tudja emelni. A Földet, amelyen a testi és lelki életünket éljük. Egyek vagyunk a Földdel és a világegyetemmel. A mi lelkeink összessége maga Isten, aki bennünk él. Ami egyszer volt, az lesz máskor is. Ami megtörtént, abból, aki épp nem tudja, tanulja. Megtörténik többször, újra és újra tanuljuk. Nem olyan tanulásra gondolok, hogy ülsz az iskolapadban. Egyszerűen csak úgy menet közben tanulsz. Tanulsz és felejtesz. Majd megint tanulod. Érzelmekkel emlékezünk, nem az értelemmel. Az értelem csak kombinál. Sokszor és rosszul. Te benned is ott az őserő, és ennek részeként létezel. Nem is tudod, mekkora elő lakik benned. Te vagy az ajtó, te vagy a kapu, és saját magadat kopogtatod. Azt hiszed, hogy sokat mondok. Elmondom neked, sose eleget. Törődni akarnak veled szabályokkal. Hagyd, hogy álmaid ringassanak. Te vagy maga a minden, és te vagy maga a föld. A felhőket magadból építed. Majd a felhő épít téged. A tested maga a föld, és így annak erejét is hordozod. Test, ami a földből merített, test, ami a felhőket hordozza. Test, ami szüli a testet, lélek, ami a felhőkben, lélek, ami a testben, lélek alkotta lélek.
Az anyag és a szellem találkozása. Benne a boldogság, a szeretet. Megvalósítás az anyagban és megvalósítás lélekben. A lélek halhatatlan, de újra és újra hordozod bele a föld súlyát a mennyországba. Hordozod a súlyát és az időjárását. Mind lelkedben és mind a testedben. Minden és mindennek az ellentétét is hordozod. A felhők, amelynek a része vagy, sokszor benned egyenlítődnek ki, és ez viharokat okozhat. Lelked olyan hatalmas, hogy az egész földet átöleled vele. Varázslatos, isteni erő mindenkiben. Az energia átjár mindenkit, és mindannyiunkban jelen van az összes próféta. Ábrahám, Izsák, és még sorolhatnám Mohamedig. Jézus képében maga Isten jött el, és Jézus ott van mindenkiben azáltal, hogy itt hordozzuk magunkban. Gondolatai, tettei. Még a legkisebb házad tetejét is beszakítja a világ mindenség, nem tudsz elbújni magad elől. Te vagy a fény a felhők között. Felhőben a vágyak. Vágy arra, ami nem létezik. Vágy arra, ami létezik. Boldogság mindenhol, a vágy teljesülése. Boldog leszel, ha kiválasztod neked, ami létezik és mi nem. Boldog a létezőben, boldog a felhőkben. Minden olyan, mint te vagy. Gondolatodban megtalálsz mindent, mi létezik. Ami nem létezik, az is létezik, mikor rágondolsz. Ha ott vagy a földön, te is a föld vagy. A föld, a felhőkben te vagy. A föld lelke, a végtelen te. Ha magadra hallgatsz, anyagi természeted szelleme felemelkedik újra meg újra. Létezések sorozata a végtelen ébredések és a végtelen alvások között. Csak azt tudjuk megkísérelni, hogy a bennünket foglyul ejtő időbeliségből gondolatban kilépünk, és így megsejtsük, hogy az örökké valóság nem a naptári napok állandó egymás utánja, hanem olyan, mint a beteljesedés nyugodt pillanata, amelyben az egész átölel minket, és mi átöleljük az egészet. A végtelen szeretet óceánjába való elmerülés pillanata az, amely az idő. Az előbb
és utóbb nincs többé. Mindent akarsz tudni, az néha fáj. A mennyország maga az univerzum. Ott az van, amit hordozol a lelkedben. Ha kell szeretet, ha kell boldogság, ha kell légvárak. Paternoster, quies in celis. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis, debita nostra, sicut et nos dimittimus, debitoribus nostris, et ne nos inducas, in tentationem sed libera, nos amal, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, in aeternum. Amen. Még a legkisebb házad tetejét is beszakítja a világ mindenség, nem tudsz elbújni magad elől. Ha véleményt hallasz, vagy alkotsz, az nem tudás. Az a tudás, amikor a tudás is tud téged. Tud téged, és magába foglal. Egyenlő leszel a tudással. Az eredettől fogva ott van a tudás. Ébred a lelkekkel, és porlad a testekkel. A tudás nincs könyvbe írva. A tudás maga Isten, és hordozzuk lelkeken keresztül a végtelenbe. A mennyország maga az univerzum. Ott az van, amit hordozol a lelkedben. Ha kell szeretet, ha kell boldogság, ha kell légvárak. Elfér a markomba, és nincs vége. Fellülről látod létezésed. Úgy látod, mintha te lennél a minden, a felhőkben és a szellemi virágos réten. Lebegés a végtelenben. Nincs élményszerű fájdalom. A végtelen értelme elveszik a lélek szabadságában. Ismerek egy ember Krisztusban, mondta Pál apostol, aki 14 évvel ezelőtt testben nem tudom, vagy testen kívül nem tudom, Isten tudja, elragadtatott a harmadik égig. S tudom, hogy ugyanez az ember testben vagy testen kívül nem tudom, Isten tudja. Elragadtatott a paradicsomba, és titkos igéket hallott, amelyeket embernek nem szabad kimondania. Örök élet a felhőkben. Amit a kis házikódnak tartasz a saját mennyországodba, az sokkal nagyobb, mint amilyennek látszik.
Ha belépsz az ajtaján, akkor látod, hogy beszakadt tetején a világegyetem. Ha a mi földi kastélyunk elveszik, Istentől, a szárnyaló lelkünktől kapunk hajlékot. Szentlélektől alkotott, örök ház a mindenségben. Elvezet mindenhova, ott tart magába. Ez az evangélium igéje. Ott leszel mindenhol. Senki nem talál sehol. Énekelsz valóságról. Sírsz a boldogságtól. Mindig álmodva ébren, itt vagy a közelben. De nem érhetsz el. Aranyból por leszel. Nyíló virág a csendben, forgó szél az estben, fényként dalolok, halkan nálad lakok. Ha az eső kopog, szívem ott is dobog. Nem vagyok itt, az álom elvitt. A felhőkben felébredem, átölel a hit. Mindenkit, valamit. Noster, quies in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis, debita nostra, sicut et nos dimittimus, debitoribus nostris, et ne nos nindugas, in tentationem sed libera, nos amaro, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, in aeternum. Amen.